Sziasztok, Kecskeméten vagyunk, itt egy nagyon kellemes kis téren, körülbelül 40 fok van, pedig este 8 óra van, és a mai nap folyamán most végeztünk az első stúdiófelvételünkkel, úgyhogy nagyon izzasztó nap végén állunk. Együtt a trópusi éjszakában nagyon simogat a szél. Ma este a hűsomok lesz az ágyam, és a kezed az arcomhoz ér. Aha, mentem végig, és megnézni Szákos barátnőddel, Ma este a hűsomok lesz az ágyam, és a kezed az arcomhoz ér. Szeretném nektek bemutatni a barátnőimet, Renit és Adrit, nagyon kedves barátnőim, és nagyon fontos információ, hogy ők bizony szerepelni fognak a videóklippenbe, ami a trópusi éjszakáról fog szólni. Nagyon izgalmas klip lesz, úgyhogy ajánlom figyelmetekre. Együtt a trópusi éjszakában nagyon simogat a szél. Ma este a hűsomok lesz az ágyam, és a kezed az arcomhoz ér. Meleg volt a stúdióban, itt is körülbelül olyan érzésem volt, mint fönn a padláson a fotózásokkor, fotózás alkalmával. Tudom ezt is ajánlani mindenkinek szalon egyaránt. Kecskemétre iszonyatosan hosszú az út, így nem tudtunk jobb dolgokról beszélgetni, mint a rajzfilmekről, amit kiskorunkban tavaly néztünk. És tavaly volt. Nagyon fiatalok vagyunk, még mind 23 évesek vagyunk, igazából egy korosztály abszolút. És úgy döntöttünk, hogy Reni lesz a Power Pop. Hogy mondják? Csapok egy, három, mindegy. Sziporka, csuporka, és én vagyok. A Girl Powers. Girl Power. Power Pop Girls. Pop. Ma este a hűsomok lesz az ágyam, és a kezed az arcomhoz ér. Együtt a trópusi éjszakában nagyon simogat a szél. Ma este a hűsomok lesz az ágyam, és a kezed az arcomhoz ér. Egy különösen ifjoncok figyelmébe szeretném ajánlani a klipet, mert nagyon sok csinos hölgy fog szerepelni a videóklipben.